Akkor szeretettel köszöntök én is mindenkit. Könyvet azért hoztam, mondta Ádám, hogy valamit hozzak, hogyha már nem hoztam előadást, kivetítő anyagot, de ilyen egyórás előadásokat, másfeleket szoktunk tartani, és így 20-25 percbe, amennyi időt kaptam, most így nem lett volna értelme behozni egy ilyen kivetítős előadást. Az, hogy 20-25 percbe gyorsan bele rakni nagyon nehéz. Tehát a kender, nem biztos, hogy ismeritek, sőt, szerintem mindenki ismeri a kendert, mint növényt. Mi az ipari kenderrel dolgozunk. Az ipari kendernek a szár részével, tehát a magzónától lefelé, azt használjuk, mint építőipari terméket. Ha megnézitek, a kendernek a szárrészét áll egy belső fás részből, illetve egy rost részből, ami a külső része van, meg egy pektin nevezetű ragasztóból, ami a kettő között van, de abban nem foglalkozunk, hanem csak a belső fás rész, abból összetörve lesz a kender pozdorja. Most a kender pozdorjából elő lehet állítani kender téglát, amit mi használunk, vagy mint a vertfalat, ahogy mi jelenleg most Magyarországon építjük a legtöbb kenderházat, az ez a vertfalas megoldással, hogy van egy pillérvázas tartószerkezet, ez a pillérváz statikailag méretezett, ez lehet fából, fémből vagy betonból, van egy külső-belső zsalu, a keveréket beleöntjük középre, beverjük, mint a vertfalat, következő nap bontjuk a zsalut, visszük följebb naponta, és akkor így építjük föl a kenderházat. Na most magáról ez a kender pozdorja, ez utána készíthető ebből tégla is, bízunk benne, hogy augusztus-szeptember, az idei évben lesz téglánk, van már, tehát magára a tégláról van vagy nemzetközi műszaki értékelésünk, tehát EMI engedéllyel rendelkezik, maga az alapanyag is rendelkezik EMI engedéllyel, tehát bármilyen tervező bárhogy építhet, sőt ez a vertfalas megoldás egész Európára rendelkezünk engedéllyel, tehát bárhol Európában lehet ezzel a technológiával építeni. Magáról a tégláról csak magyar engedélyünk van, tehát csak Magyarországon belül lehet építeni. A kender, tehát ez amit mi a pozdorját erre használjuk. A rostos részéből elő lehet állítani kender hőszigetelő paplant. Most van egy pályázat beadva egy cégnek Magyarországon kender hőszigetelő paplan gyártására. Ha nyer, akkor lesz Magyarországon egy hőszigetelő paplan gyártó üzem. Ahhoz rengeteg alapanyagra van szükség, tehát kenderre itt lenne szükség Magyarországon. Tehát erre is tudjuk használni. A kender paplan lehet hagyományosan válaszfal szerkezetekbe, födémszigetelésre használni, illetve homlokzati hőszigetelésképpen is, illetve használható a kender még, mondjuk a pozdorját meg a rostot összekeverve használható befújható hőszigetelésnek is, üveggyapott, ásványgyapott paplan helyett, cellulóz helyett, tehát erre is alkalmas a kender. Most magával a kender, mint építőanyagból, ha vele gondolunk, hogy meg tudjuk csinálni a falazatot, meg tudjuk csinálni a födémszigetelésünket, az ajzatszigetelésünket, a ferdetető szigetelést, tehát egy teljes termikus burkot tudunk a kenderből létrehozni, és ez még mindig egy természetes alapanyagból hoztuk létre. Gyakorlatilag nem keletkezik hőhidunk sehol, mert egy termikus burok készül magából ebből a kender építőanyagból. Azt nem tudom, ezt biztos, hogy tudjátok, vagy nem tudom, hogy hallottátok-e, hogy 2028-tól csak kizárólag karbonsemleges épület építhető Magyarországon, sőt egész Európában. Ez azt jelenti, hogy itt jönnek nagyon előtérbe a természetes építőanyagok, mert a természetes építőanyagok karbon negatív, tehát mindent, a vályog, a szalma, a kender, mindegyik természetes építőanyag karbon negatív. Most 2028-tól középületeknél van ez a dátum, 2030-tól pedig minden épületre, tehát lakóépületek, társasházak vonatkozásában bármilyen épület készül, csak karbonsemleges lehet. Tehát a tervezőknek ugyanúgy, mint most az energetikánál, hogy széndioxidra van lebontva, és csak hirtelen gyorsan ki akartam mondani. Tehát energetika szempontjából csak közel nulla energiás épület építhető, 2028-30-tól meg karbon semleges épület építhető, tehát a tervező, ha betervez egy kerámia cserepet például, akkor az karbon pozitív, meg kell nézni, hogy ezt hogy tudja karbon negatív anyaggal nullába kihozni.
Na most ezt a kormány is tudja, tehát Ádám együtt voltunk egy kerekasztal megbeszélésen, ahol ott voltak az építésügyi minisztériumnak a képviselői, illetve nagyon sok magyarországi gyártónak a vezérigazgatója, ügyvezetője, tulajdonosa, és a kormány elmondta ott, tehát a képviseletében elmondta ott, hogy óvoda, tehát 2028-tól óvoda, iskola, bölcsőde előre akar járni a kormány jó példával, hogy öko építőanyagból, tehát természetes építőanyagokból fogják kiírni ezeket a tendereket. Ott pedig ott lesz a vályog, a szalma, meg a kender mindenféleképp, és ezekből fogják megépíteni. Tehát nagyon nagy jövője van a természetes építőanyagoknak. Most erre csak azért értem, hogy lássátok azt, hogy mennyire érdemes odafigyelni a tervezés szempontjából is majd, hogy ezeket az anyagokat is figyelembe venni. Ezt még sok tervező nem tudja, és nem is foglalkozik ezzel. Nagyon, itt is jött hozzánk most tervező is, tehát most egy 3 darab tervező, nem is hallottak még a kenderépítőanyagról, és ezért szeretnénk ezt minél jobban, minél több tervezőn előadni. Na most nem sok időm van, magáról visszatérve a kenderről, mint építőanyagról, mivel a kötőanyag a mész alapú kötőanyaga van a kendernek, tehát ezt a technológiát mi használunk, ezáltal maga az építőanyag, tehát kender, beton vagy mészbeton, mindegy, hogy hívjuk, a mész hatására nem fogja megtámadni a rágcsáló, tehát semmilyen rágcsáló nem fog belemenni a mész miatt. A bogár nem támadja meg, nem fogja átfúrni, nem szereti, tehát egyetlen rágcsáló se. Maga az alapanyag tűzálló, tehát be lett vizsgálva B0-át, hátul is halljátok, ugye? Jó, oké. B0-át kapott tűzbesorolásilag, az azt jelenti, hogy gyakorlatilag éghetetlen, nem tud jobbat, tehát nem éghető, mert nem is gyullad ki, nem kaphat jobbat, mivel szerves anyag tartalma van a pozdorja miatt, ezért A kategóriát nem fogja megkapni, de nem éghető, tehát ki lehet próbálni, itt meg is tudjuk mutatni, hogyha olyan van, hogy nem gyullad föl, de úgyis elhiszitek nekem. Ezáltal, meg a másik, hogy ott a tűzvizsgálaton is ott voltunk, és égették az anyagot, és lehetett látni, hogy maga egy ilyen fehér színű a füstje is, tehát maga a füst sem mérgező, mert nagyon kicsi füst van, amit kibocsát ez az anyag. És megkérdeztük, hogy vizsgálják-e az összetevőt, a káros anyag, tehát milyen mérgező maga a füst az építőanyagok égése során, és azt mondják, hogy ez nem vizsgálható. Na most nézzük meg egy polisztirollal szigetelt épületet, aminek tűzgátló anyaga most már lehet, hogy nem, de pár év ezelőtt, mondjuk még egy 3-4 év ezelőtt rákkelt anyag volt, a tűzgátló anyagon bele volt keverve a polisztirolba, most már el lehet mondani, akkor nem lehetett elmondani, mert azt mondták volna, hogy üzletrontás, vagy nem tudom, tehát mindegy. Tehát az a lényeg, hogy a polisztirol, hogyha megnézzük, sokszor egy kigyullad egy polisztirol ház, vagy egy könnyű szerkezetes épület, amiből mondjuk nem természetes alapanyaggal szigeteltek, hanem mondjuk polisztirol belsővel, akkor sokszor az emberek nem azért halnak meg, mert a tűz miatt, hanem az miatt, hogy a füstmérgezés miatt halnak meg. Most egy kenderházban ilyen nem fog előfordulni. Volt egy olyan kenderház itt Magyarországon, ahol betonpillérvázzal készült, a tervező úgy tervezte meg, itt a hegyekbe készült amúgy el az épület, a kender szigetelés volt mindenhol, a pillérvázakat meg úgy írtak, hogy 5 centis XPS hőszigeteléssel volt megcsinálva. A szakember belül le akarta az ajzat, a páraszigetelést, a kátránylemezt sütni az épületen belül, mert tető alatt volt, készen volt az épület, és az a lényeg, hogy fölgyújtotta a pillérvázas, betonpillérvázas tartó szerkezetnek a hungarocell szigetelését. A tűzoltók jöttek ki és oltották el, mert nem tudták helyileg eloltani. Leégett az egész a körbelévő szigetelés, a kender szépen ott állt, és nem lett neki semmi baja. Utána azt nem is tudom, hogy szigetelték utána a pillérvázat, de valószínűleg kívülről belül újra leszigetelték, és utána bevakolták, tökéletesen működik, a kenderhez hozzá nem lett nyúlva. Itt látszik a tűzállósága az alapanyagnak. A mész miatt vírusölő hatása van, baktériumölő hatása van az anyagnak, utána lehet érdemes, de hát hogyha már itt vagytok, gondolom ismeritek ezt a betegház szindrómát, hallottatok róla, meg ismeritek is, hogyha már természetes alapanyagú rendezvényen vagytok, tehát biztos, hogy sokan is ezért is jöttetek, de nem nektek elmondom, hogy az Egészségügyi Világszervezet az vizsgálta
a különböző építőanyagoknak a kipárolgását 1983-ban, kaptak egy elég nagy összeget, vizsgálják, utána, ha jól tudom, megszüntették a támogatást ennek a vizsgálatnak a további vizsgálatára. Az volt a lényege nekik, hogy a modern építőanyagoknak a károsanyag kipárolgásának egy részét, a jó részének megfeleltek a szabványoknak, de amikor elkezdték vizsgálni, hogy mi van, hogyha kétfajta anyagnak, építőanyagnak a kipárolgása, ami benne van a lakóépületünkben, ugyebár a bútorainkban, a festékeinkben, hogy milyen az összetevője, akkor kiderült, hogy azok a keverékek daganatot okoznak, rákkeltő hatásuk van, légúti problémákat okoznak, aszmás problémákat okoznak, tehát nagyon komolyan mérgezőek a bent lévő légtereink. Na most ez az öko építőanyag, a természetes építőanyagnak nem fordul elő, mert ez mindegyik természetes anyagból van, a mészfesték, a vályogvakolat, a vályogfesték, a mészvakolat, maga a vályogház, a kenderház is, ott nem fordulnak ezek a betegház szindrómás problémák, és hogyha a hölgy elmegy vásárolni, a család hölgy tagja ugyebár az élelmiszerboltba, nézi mindig, hogy milyen meg mik vannak benne, de azt meg sokszor nem nézik, hogy milyen lakókörnyezetben lakunk, sőt, miben dolgozunk. Tehát a magyar építőipar, gazdaságos építőipar, tendereztetéseknél, amikor megnyerik a tendert nyomott árakon, nem azt fogja megnézni, hogy ő egy természetes de nem is az, hogy természetes, egészséges építőanyagból építse az épületeket, hanem az, hogy minél olcsóbb építőanyagból, és általában ezek károsítják az emberi környezetet. Mikor az ember bemegy a munkahelyére, ott eltölt egy 8 órát, hazamegy, ott eltölt 10-12 órát, vagy 20-at, vagy több, vagy kvázi a 24 órában 20 órát olyan helyen töltjük el, ami mérgező számunkra. Ezért is érdemes a természetes építőanyagok felé elmenni. Ha most, hogy mi építhető még ebből az alapanyagból? Olaszországban én jártam olyan helyen, ahol 3, illetve többszintes társasházak épültek. Amit megnéztünk, az egy 61 lakásos társasház volt ezelőtt 10 évvel, ami kenderből készült, betonpillérvázzal készült, napkollektorral, abban az időben napelemmel, ez egy teljes önellátó épület volt, és azt tudni róla, hogy többszörös áron, tehát az építkezés során már eladtak minden lakást, és így is volt meghirdetve, hogy ökoépület, önellátó ökoépület, többszörös ár, abban az időben ilyen 2500 euró volt négyzetméterre, és nem egy városi ingatlan területen, hanem kijjebb, és el kell sokkal több, tehát Nyugat-Európában sokkal többbe kerül egy ökoépület, mint egy hagyományos építési módból készült épület, ezért is éri meg, aki ebbe gondolkodik, hogy természetes alapanyagú épületeket építsen, ebből is építkezni. Csak közben most sietek, hogy legyen mindenre időm. Tehát amit ebből a technológiából érdemes tudni az, hogy nem tartós, tehát hogy maga az alapanyag az nem képes tehát tartószerkezeti megoldással, tehát nem lehet vele építeni, ezért szükséges egy pillérvázas tartószerkezet hozzá. Ezt ugye említettem is, ezt lehet egy fából is megcsinálni, acélból is, betonból is, ez tényleg a tervezésen múlik, hogy ő miből, meg az ügyfélen múlik, hogy miből szeretné megépíteni, bármelyik megoldás építhető, tehát építhető úgy is, hogy beton alappal készítjük, ez bármilyen sáv, cölöp alap, már idő van? Jó, tehát cölöpalappal, illetve készülhet úgy, hogy talajcsavarral, készülhet úgy, hogy fa cölöpökkel, tehát hogy teljesen cementmentesen, teljesen nem természetes alapanyagokból, és hogyha ez megvan az alapunk, akkor innen kezdünk el építkezni. Most, és innen építhető az épület így ezzel a megoldással is, hogy ez a vertfalas megoldással. Most, hogyha tehát bármilyen kialakítás megépíthető belőle, akár egy körépület megépíthető, kupolaépületek, ezt az ukránok szeretik csinálni, ezt a dómépületeket, hogy kupolaépületeket építenek belőle, téglalap alakú, tehát igazából mivel hogy öntött forma, bármilyen megoldás kivitelezhető belőle. Ez tényleg itt Magyarországon is épült, félköríves épület, még ilyen dómépület nem, az majd most fog épülni, amit az Émi területén lesz egy mintaházpark, és akkor ott építünk egyet, ilyen kialakítása.
A másik pedig az, hogy mivel természetes anyagról van szó, ezért csak olyan anyaggal lehet burkolni, vakolni, festeni, ami pára áteresztő. Tehát ennek az anyagnak a pára áteresztő képesség, vagy a pára diffúzos ellenállása az 3-as, a vályogvakolat, mészvakolati 6-os. És ezért csak olyan anyaggal szabad vakolni, burkolni, ami átengedi a párát. Tehát kívülről kaphat egy hagyományos mész homokvakolatot, homlokzati mészfestéket, illetve egy szilikátos nemes vakolatot, ha ilyet begondolkodunk. A belső felülete kaphat szintén homlokzat vagy mészvakolatot, hagyományos mészvakolatot, messzesglettet, mészfestéket, tehát biomészfestéket, nem ezt a sokszor kapható olyan mészfesték, aminek egy 20-30%-a mész, és úgy állják elő mészfesték, tehát biomészfestékkel érdemes, illetve belülről kaphat vályogvakolatot, vályoglettel, vályogfestékkel, tehát nagyon jól össze tud dolgozni a kender a vályoggal. Angliába jött egy olyan trend, hogy az óvodákat, bölcsődéket elkezdték úgy építeni, hogy vályog téglával csinálják meg a belsejét, így nagyon meg lesz a hőtartása neki is. Vályogvakolat, vályogfesték, és a teljes külső burkolatot pedig kenderbetonnal készítik. Így egy nagyon jó hőszigetelt, nagyon jó belső, páratartalmú, egészséges mikroklímában laknak, vagy vannak az óvodások, az iskolások, meg a bölcsödések. Ezt reméljük, ez a trend át fog jönni, de ma bízok benne, hogy ide Magyarországra is, de szerintem majd sokunkon is múlik majd. És ezekből az anyagokból lehet megcsinálni. A födémet tudunk belőle csinálni, tehát falszerkezetnél úgy csináljuk, hogy van még 8 percem. Van még Ádám 8 percem, nézem. Tehát úgy csináljuk meg a falakat, hogy a vertfalakat, hogy 1 kg pozdorjához 1,5 kg kötőanyag és vizet rakunk. A födémeket úgy szoktuk megcsinálni, hogy 1 kg pozdorjához 1 kg kötőanyagot rakunk, és azt nem tömörítjük. Tehát simán, ahogy kikevertük, plusz vizet persze, ahogy megkevertük, ha simán kiöntjük a födémre, elhúzzuk egy gerebjével, vagy bármivel, amivel szeretnénk, és akkor olyan réteget fogunk kapni, mint a hó. Tehát ilyen roppanos réteget, hogy nem úgy, mint az üveggyapot, ásványgyapotba, vagy a cellulózba, hogy beleléptük, és leesett a lábunk, és leszakadunk, hanem egy olyan réteget kapunk, hogy beleestük, és maximum 5-6 centit beroppan az egész. De így a hőszigetelése sokkal jobb lesz, ugyanúgy rákcsálómentes, nem fog bemenni a rákcsáló, a bogár nem fogja megtámadni. Alapból a pozdorját se szereti, de így mészsel együtt meg főleg nem, és így a hőszigetelési tényező, tehát a lambda értékező ilyen 0,06 lesz ezzel. Ha nem tudom, akinek mond valamit a falaknál, tehát a tömörített kenderbetonnál pedig 0,077 a lambdája, ez azt jelenti, hogy 35 centitől már megfelel a mostani hőtechnikai előírásoknak. Most mivel a cellulóz tartalma magának a pozdorjának nagyon magas, ezért a hő tehetetlensége is nagyon jó a kendernek, és én véleményem szerint a vályog után a második legjobb hőtehetetlenségű anyag. Ez azt jelenti, hogy nyáron nyugodtan, ha klíma nélkül használjuk, és akkor a hölgy családtagja nem főz otthon, mert a főz akkor teljesen mindegy, úgyis kell klíma. Ha nappal étkező konyhaterén modernebb épületet építünk, akkor lehúzzuk a redőnyöket, akkor az a tapasztalat, hogy 25-26 foknál, ha kint 40 fok is van, nem megy följebb a belső hőmérséklet egy kenderházba. De természetesen, hogyha főzünk, akkor ezt a betáplált hőt, ezt vissza kell hűteni. Ez ugyanúgy vonatkozik a párára is, hogy egy normális életvitelszerűen nincs szükség semmilyen hővisszanyerő szellőztetésre, párás szabályzásra, mert automatikusan ugyanúgy, mint a vályog, ugyanúgy tudja szabályozni a párát. Tehát szépen közlekedik a pára kimegbe a falakon keresztül. Természetesen, hogyha a család hölgytagjai ott szárítanak bent a lakáson belül nagy mennyiségbe, és nagyon magas, megnövekszik a pára terhelés, mondjuk egy gyerekeknél, erre is tapasztalat van, akkor szükség van egy vagy hővisszanyerő szellőztetésre, vagy egy klímára, ami a plusz párát kiszedi az épületbe. De ez vonatkozik szerintem ugyanúgy bármelyik természetes építőanyagra. Annyit még, hogy durván úgy lehet elképzelni, hogy valaki meg akarja saját házának termelni a hozzávaló kendert, az 2 hektárból meg tudja tenni. Tehát egy 100 négyzetméteres családi háznak
az anyag szükséglete, az 2 hektárnyi kender termelésből megvan. Ezt a földolgozza és a posztdóriát beépíti. Most, ha azt nézzük, hogy a 70-es évek előtt Magyarországon, rendszerváltás előtt ilyen 70-80 ezer hektáron termeltek, Magyarország és a Kárpát-medencében termeltek kendert. Ha most itt Magyarországon csak 20 ezer hektáron termelnének kendert, az azt jelenteni, hogy olyan az idei évre is ilyen 10 ezer épületre, családi házra számolnak, hogy fel lesz építve Magyarországon, tehát 20 ezer hektáron termelnénk kendert, akkor a teljes magyarországi családi ház, ami szép álom lenne, alapanyaga megtermelhető lenne a magyar földeken. Tehát magyar gazda nyerne belőle pénzt, a magyar építőipar nyerne pénzt, tehát magyar alapanyag, magyar feldolgozással, és egy természetes, egészséges épületeket kapnánk avval, hogy minden itt Magyarországon elő lenne állítva, és nem a külföldi építőanyaggyártókat pénzelnénk igazából, és vinnék ki a pénzt, hanem ez mind itt van, maradna a magyar gazdaságban, és egy körforgásos gazdaságot meg lehetne ezzel az alapanyaggal termelni itthon. Ha bárkinek bármi kérdése van, nyugodtan oda ki lehet jönni hozzám, tudok válaszolni szerintem mindenre, úgyhogy, és akkor visszaadom szót az Ádámnak, hogy akkor belefértem az időmbe is. Jó? Köszönöm szépen!